Sziasztok! Ma egy igazán egyszerű, de annál finomabb házi kenyeret készítünk, a ciabattát, vagy ahogy sokan ismerik, a gyökérkenyeret. Ez a recept 10 perc munkát igényel, és csak néhány alapvető hozzávalóra van szükséged, amik valószínűleg már ott lapulnak a konyhádban. Kezdjük is el! Első lépésként egy nagy tálba kimérünk kenyérlisztet, én ezt már megtettem. Tényleg nagy tálat választatok, hogy legyen helye megkelni a tésztának. Hozzáadunk asztali sót és instant élesztőt. A só szabályozza a tészta kelesztését, hogy az élesztő megfelelő ütemben dolgozzon. Az élesztőből apró mennyiség is elegendő lesz, mivel a hosszú kelesztési idő alatt az élesztő szépen megdolgozza a tésztát. Ehhez jön a langyos víz, ami megadja a tészta puhasságát. A receptet elérhetitek a honlapomon, ezt be fogom linkelni. Egy fakanál nyelének a segítségével alaposan összekeverjük az egészet. Az a célunk, hogy a hozzávalók nagyjából összeálljanak egy egynemű masszává. Ahogy a tészta kezd összeállni, egyre nehezebb lesz a mozdulatsor, de nem kell túlzásba esni, körülbelül 2-3 perc keverés után készen is vagyunk. Lefedjük és szobahőmérsékleten körülbelül 8 órán át pihentetjük, hogy gyönyörűen megkeljen. Amikor a tészta szépen megkelt, lisztezett felületre öntjük, esetemben egy nagyméretű pizzás tányérra, ehhez érdemes egy lisztezett habkártyát használni. A tészta nagyon nyúlós és puha állagú, ahogy a képsorok is mutatják, de higgyétek el, így lesz jó. Ha kipróbáljátok a receptemet, lefotózhatjátok, hogy sikerült, és a Facebook oldalamra feltölthetitek. Mindig nagy örömmel veszem, ha fotót is küldtök. De fotó nélkül is örülök a visszajelzésnek. Köszönöm, hogy követtek, és hogy lájkoljátok a videómat. Visszatérve, lisztet szórunk a tészta tetejére is, hogy ne ragadjon, majd újra formázzuk a kártyával a tésztát, hagyományos kenyér alakúra, és 4-be vágjuk. Habkártyával szintén elvégezhető a művelet. Nem kell pontosan 4 egyenlő mennyiséget kapni, elég lesz szemlátomásra megsatszolni. Mindegyik darabot átforgatjuk a lisztezett felületen, és finoman meghúzzuk, hogy jellegzetes gyökérkenyér formát kapjunk. Mutatom az utolsó darabnál, hogy pontosan hogy értem. Előmelegítjük a sütőt 250 fokra, és sütőpapírral bélelt rácsra helyezzük a formázott tésztákat 1,5 ujjnyi távolságra. Ha ti is ekkora mennyiségből készítitek, pont elfér a 4 darab gyökérkenyér a rácson. Vigyázzunk, hogy ne nyúljon túl a rács szélétől. Körülbelül 25 percig sütjük alsó és felső sütésen, alulról a második sínen. Ne felejtsd el, hogy a ciabatta titka a forró sütő és a ropogós héj. Mikor a kenyér szépen aranybarnára sül, már készen is vagyunk, de természetesen mutatni fogom a végeredményt. Voilà, itt van a frissen sült ciabattánk. Nézd meg ezt a gyönyörű, ropogós héjat és a könnyű, levegős belsőt. Mindjárt felvágom, és megnézzük azt a belsőt is, de előbb nézzük meg, hogy ropog a héja. Ez a kenyér tökéletes szendvicsekhez, mártogatni, olívaolajjal, vagy akár önmagában is. Egyszerű, de mégis fantasztikus. Próbáld ki otthon, te is, és élvezd a frissen sült házi kenyér élményét. Ha tetszett a recept, ne felejts el feliratkozni a csatornámra, és létszik, kövess be Facebookon is, hogy még több egyszerű és finom házi receptet megoszthassak veled. Köszönöm, hogy itt voltál, és jó étvágyat kívánok! Sziasztok!